A mai videóban egy nagyon fontos, mégis gyakran félreértett témáról lesz szó, a helyes FOV, vagyis magyarul látómező beállításról a Le Mans Ultimate-ben, amit innentől kezdve én csak simán FOV-nak fogok ejteni. A FOV beállítása minden szimulátorban az egyik legfontosabb dolog. Bár a videóban a Le Mans Ultimate szimulátor helyes FOV beállítását mutatom be, viszont ettől függetlenül ez minden más szimulátorra is érvényes, így ezt a beállítást máshol is tudod használni. Ebben a videóban lépésről lépésre elmagyarázom, hogy mi az a FOV és miért olyan fontos a helyes beállítása, mi történik, ha rosszul, illetve ha jól van beállítva a FOV, hogyan állíts be helyesen a FOV-ot, és hogy mi a különbség a FOV és az üléspozíció állítása között. Lássunk is hozzá, kezdjük! Kezdjük az alapoknál. Mi is az a FOV, és miért kell ezzel foglalkoznunk? A FOV az angol Field of View rövidítése, már amennyire jól ki tudom mondani angolul, ami magyarul látómezőt jelent. Ez határozza meg, hogy a játékban mennyit látsz egyszerre a monitorodon keresztül a világból, vagyis mennyi fér bele a képbe. A legegyszerűbben úgy tudom szemléltetni, ha egy fényképezőgép objektívjére gondolsz. Ha a széles látószögű lencsét teszel rá, rengeteget bele tudsz sűríteni a képbe, de minden egy kicsit torznak tűnik. Ha viszont teleobjektívet használsz, közelre nagyít, viszont szűkebb lesz a látószög. Pontosan ugyanezt történik a szimulátorokban is a FOV beállításával. Miért is fontos ez? Azért, mert a szemünk és az agyunk a valóságban bizonyos távolságokat, sebességeket és mélységeket megszokott módon érzékel. Ha jól van beállítva a FOV, akkor a kép természetesnek tűnik, a sebesség valósághűnek érződik, és sokkal könnyebb lesz stabilan, kiszámíthatóan autózni. Ráadásul a teljes élmény sokkal közelebb kerül ahhoz, amit a valóságban is látnánk, mint ha tényleg ott ülnénk az autóban. Szóval a FOV nem csak egy grafikai opció a menüben, hanem az egyik legfontosabb alapja annak, hogy élvezetes és valósághű legyen a szimulátoros versenyzés. Nézzük meg, milyen hatása van annak, ha a FOV rosszul van beállítva, és mi történik akkor, ha jó értéket használunk. Ha a FOV túl nagy, vagyis szélesebb a látómező a kelleténél, akkor torzul a kép. Többet látsz az autóból, többet látsz a pályából, sőt, még a tükröket is könnyebb észrevenni, viszont ennek nagy ára van. A kanyarok hirtelen sokkal gyorsabban érkeznek, mint a valóságban, a távolságok összemennek, emiatt állandóan túl korán fékezel, és nehezebb eltalálni a pontos íveket. Egyszerűen szólva, jobban látsz körbe, de közben becsapod saját magad. Ha a játékban a FOV nincs helyesen beállítva, akkor teljesen máshogy érzékeled a teret, mint a valóságban. Ez oda vezet, hogy rosszul méreted a féktávokat, nem úgy érzed a sebességet, mint a valóságban, nem úgy érzékeled a távolságokat, ahogyan kellene, és ezáltal teljesen hamis információt kap az agyad és a szemed, és összességében sokkal nehezebb pontosan vezetni. Ha a FOV túl kicsi, vagyis szűkebb a látómező, akkor olyan, mintha bezoomolna a kép. Ilyenkor minden nagyobbnak tűnik, közelebbinek látod az utat, de a perifériás látás teljesen eltűnik. Nem látod a tükröket, nem tudod, hol van pontosan az apex, és sokkal nehezebb az autó helyzetét érzékelni a pályán. Ez kényelmetlen és gyakran vezet hibákhoz. És mi van akkor, ha jól van beállítva a FOV? Egyszerű. A kép természetesnek tűnik, a kanyarok pont olyan sebességgel érkeznek, mint a valóságban. Féktávokat pontosan be tudod lőni, mert az agyad a megszokott módon érzékeli a távolságokat. Nem torzul a kép, és nem is érzed úgy, hogy túl közel ülsz a szélvédőhöz. Vagyis röviden, ha jó a FOV, akkor kiszámíthatóbb leszel, kevesebb hibát követsz el, és gyorsabb köröket tudsz futni. Most jön a legfontosabb kérdés, hogyan tudod helyesen beállítani a FOV-ot? A jó hír az, hogy nem kell találgatni, mert pontosan ki lehet számolni, hogy mekkora értéket kell beírnod a játékba. Ehhez szükséged lesz néhány alapadatra, vagyis 1 vagy 3 monitorral játszol, a monitorod mérete és képaránya, milyen távolságra ülsz a monitorodtól, milyen vastag a monitorod kávája, és amennyiben nívelt monitorral játszol, úgy mekkora a monitorod sugara. Ha ezek az adatok megvannak és a rendelkezésedre állnak, akkor mindened megvan a helyes FOV beállításhoz. Ezeket az adatokat be kell írni egy FOV kalkulátorba, és már készen is vagy. Több FOV kalkulátor is létezik, az általam használtat belinkelem a leírásba, a videóban is ez látható. A működés nagyon egyszerű, nézzük az én példámat. Megadod a monitorod méretarányát, 16:9, a monitorod méretét, 32 coll, hogy milyen távolságra ülsz a monitortól. Itt én pontosan megmértem, hogy milyen távol van a szemem, esetemben 70 cm, és ezt te se satszolt, hanem mérd le pontosan. Továbbá megadod, hogy 1 vagy 3 monitorral játszol, hogy ívelte a monitorod, és ha igen, akkor mekkora az ívnek a sugara, valamint ha 3 monitorod van, akkor még a kábel szélességét is be kell állítanod. A kalkulátor által kiszámolt FOV értéket kell beállítanod a játékban, és már kész is vagy. Fontos, hogy a kalkulátor kétféle FOV-ot számol. A-FOV, vagyis horizontális FOV, és V-FOV, vagyis vertikális FOV. A Le Mans Ultimate-ben V-FOV-ot kell állítani, és ez igaz a játékok nagy részére, viszont ha H-FOV beállítást kér a játék, az se baj, hisz a kalkulátor azt is kiszámolja. A lényeg, hogy tudd, melyiket állítod.
Na és mi a helyzet a VR-ral? Igazából semmi, mivel hogy ott nincs szükség kalkulátorra, mert a szemüveg automatikusan valóságos favot adja vissza, vagyis azt látod, amit a való életben is látnál. Végül, miután beállítottad helyesen a fovot, már csak annyit kell letisztázni, hogy mi a különbség a fov és az üléspozíció állítása között, mert ezt sokan összekeverik. A fov, vagyis a field of view tulajdonképpen olyan, mintha egy kamera lencsét állítanánk. Ez határozza meg, hogy mennyit lássunk a világból a képernyőn. Ha változtatod a fovot, az egész kép torzul. Vagy szélesebb, vagy szűkebb lesz a látószöged. Ez közvetlenül befolyásolja a sebességérzetet és a féktávokat. Az üléspozíció ezzel szemben nem a látószöget változtatja, hanem azt, hogy te fizikailag hol ülsz az autóban. Például előrébb tolod magad, hátrébb csúszol, lejjebb ülsz, vagy magasabbra emeled a nézőpontot. Ezzel a műszerfal, a kormány, a tükrök és a pálya másképp fognak látszani, de a látószöget, vagyis a fov nem változik. Nagyon fontos, hogy ne keverd össze a kettőt. A helyes sorrend mindig az, hogy először kiszámolod és beállítod a megfelelő fovot, mert ez adja a valóságű képet, hogy ne legyen torz és mindent megfelelően érzékelj a térben. És csak ezután állítod az ülést, hogy jól lásd a kijelzőket, a tükröket, és hogy kényelmes legyen a pozíciód a játékban. Ha fordítva csinálod, vagy ha az ülés beállításával próbálod helyettesíteni a fovot, akkor torz képet kapsz, és hiába érzed magad kényelmesen, a féktávok és a sebességérzet soha nem fognak stimmelni. A végére még egy tipp. Ne változtasd a fovot autóról autóra. Helyes fov mindig a monitorodhoz és az üléspozíciódhoz igazodik, nem pedig ahhoz, hogy GT3-mal, prototípussal vagy túraautóval versenyzel. Ha valami nem kényelmes, inkább az üléspozíciót állítsd, de a fov maradjon fix. Ennyi lett volna a mai videó a fov helyes beállításáról a Le Mans Ultimate-ben. Remélem sikerült tisztába tenni, miért ennyire fontos a látómező helyes beállítása, hogyan tudod pontosan kiszámolni a saját setupodhoz, és mi a különbség a fov és az üléspozíció között. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő tartalmakról sem. Kommentek, visszajelzések, mint mindig most is jöhetnek. Köszönöm, hogy végignézted, találkozunk a következő videóban. Ja, és tényleg állítsd be a fovot, mert különben